Bum! Sziasztok! Itt egy kukusz, meg egy Luna, aki nem akar megállni a lábam. Szóval sziasztok, itt egy Luna, és nem akar megállni a lábam, de mindegy. Itt a sorozatunk első része, úgymond első része. Ti értetek, mi megcsináljuk, szóval, itt az első kérés. Nagyon jó, szóval szerintem kezdhetjük is. Luna? Hello! Hallod? El nem képzeled, mit hallottam? Na mit? Ma van Pamalcsi szülinapja, el kell mennünk a buliára. Jó, de mégis merre lehet egyáltalán? Mondjuk arra? Miért pont arra? Így már értem. Akkor most oda kéne mennünk? Miért? Upsi. Miért? Szerinted nem? Hát, jó van, okés. Akkor menjünk. Szerintem megjöttünk. Luna? Csak nem mondd azt, hogy elfáradtál már is. Mi? Ja, hogy itt vagyunk? Igen. Hát akkor menj előre. Kösz. És most már. Jaj. És most már. Szerintem arra. Ez most komoly, onnan jöttünk. Okés? Akkor menjünk oda. Hallod? Igen. Ez csak nekem nem tűnik egy szülinapi partinak? Nem tudom, nézzük meg a többit. Jaj, többieket. Oks. Hallod, ez csak nekem nem tűnik egy szülinapi partinak? Nem tudom, nem mindegy, nézzük meg a többieket is. Képzeljétek el, hogy ma a lányom kapott egy 5-öst a matekból. Aha, nagyon jó. De ezt elmondanod, hogy ez mégis. Hogy a francba jött ide a bulira? Nem tudom. Na mindegy. Kikérpál, ezt hozok. Én nem. Én sem. Én talán. Na mindegy, akkor hozok. Okés, ez csak nekem nem tűnik nagyon most már szülinapi bulinak. Nem tudom, de mindegy, kérjünk ki mindjárt szomjandaglak. Okés, nem is komoly, már megint a hátunk mögött van. Na mindús, menjünk akkor oda. Jó napot! Szeretnénk két, de mit kész? Nem is tudom. Na mindegy, 2 almalét. 2 almalét? Okés. Te, Margit! Igen? Hozd már 2 almalét. Mit? Almapál, ezt okés, hozom már is. Itt van egy, mindjárt hozom a másikat, Mario. Jó van, na. Tessék, itt van egy, gyerekek. Vagy nem tudom, kik vagytok, tessék. Ups. Bocs. Na mindegy, ilyen már a másik. Igen, a Mari hozzad már, Margit. Jó van, na. Itt van, tessék. Oké, és köszönjük.
Na mindegy, vigyük már át másik helyre. Megint mit csinálsz, Luna? Ja, mi? Ja, itt vagyok. Jó, vigyük arrébb. Legalább van valami cseppet sem furcsa ebben a szülinapi buliban. Na mindegy, én megkóstolom. Ez olyan romlott ízű. Romlott ízű? Miért? Rossz íze van? Nagyon. Attól én is megkóstolom. Ez nagyon finom. Hé, ne idd már meg! Lehet, hogy rosszul leszel tőle. Aha, ezt megiszom. Hallod? Én megittem. Tiéd kell? Nem. Akkor azt is megiszom. Hé! Ti mit kerestek itt? Ha? Miért? Hát ez egy felnőtt buli. Én vagyok a security-s. Okés. Van jegyetek? Nincs. Akkor tűnés. Szóval itt is lenne az első, és most jön a kövi kérdés. Egy kérés. Ez most komoly. És ez melyikünkre vonatkozik? Mindkettőnkre, vagy csak rám, vagy... Jó, szerintem nagyon rossz lett ez az első. Nézzétek el. Jó. És most jöjjön a kövi kérés. Itt van. Okés, ez most melyikünkre vonatkozik? Rám, vagy Lénára? Vagy Lunára? Luna? Itt vagyok, meg itt vagyok. Na, mindos ez furi. Szóval szerintem ő is úgy is megcsinálja. De most minden szót... okés. Ja, és azt megsúgom, hogy ezt egybevesszük a harmadik kéréssel, ami pedig az, hogy mutassuk be az LPS-eket. Okés, ez nem lesz olyan sok idő, hiszem. Csak 5-en vagyunk. Sajnos. Na mindegy. Oké, ezt inkább nem kérdezem. Szóval jöjjenek is az LPS-ek. Bum. Sziasztok, akkor most én vagyok Luna, és most be kell mutassak egy embert. De azért meg kell hajolnom. Szóval, gyere be! Sziasztok! Úgy tudom, hogy nem kell bemutatkoznom, mert bemutatnak engem. Szóval, ja. Dizs. Sajnos ő se tud megállni, szóval így fogom bemutatni. Szóval, ő itt... Fiú, hogy hívnak? Gigi vagyok. Okés, szóval ő itt... Gigi. És hát, ja. Ennyit tudok róla. Nem mindegy, szerintem jöhet a kövi. Következő. Mit tesz ez? Na mindegy. Jöjjön a következő hozzá. Fáradjon be a következő. Nekem most oda be kell mennem. Igen. És te meg francot hajolgatsz nekem. Az egy hosszú sztori. Szóval menjen be. Okés. Aztán mit csinálsz? Én? Ja, hogy én? Hát én nem tudom, igazából nekem be kell mutatnom téged. Szóval ő itt, azt hiszem Cherry, és ja, ő egy, ő egy panda. Ránézésre szerintem egy panda. Na mindegy, mehetsz ki. Az
most komoly, ezért vesztegettétek el az időmet. Na végre valami kis finomultság, én jövök. Szóval fáradjon be a következő. Hello! Hello? Szóval a következő vendégünk, ő itt Pamacs. És hát, ja, ő egy nyuszi, aki fehér és fekete színű. Szerintem a többit látjátok rajta, meg volt már egy ilyen videóm, ahol bemutattam. Részletesen. Na mindegy, fáradjon be a következő, kérem, te meg menj már innen. Okés. Szóval, kövi. Upszis, na, itt. Okés. Na mindegy, ő itt... Lili? Nem, azt hiszem Lili. Lilinek hívnak. Okés, ő itt Lili szerintem egy rózsaszín mókus. Így néz ki közelebbről. És hát, ja. Szerintem ezzel a videónknak is vége van. Na, sziasztok! Bye!